Interjút adott a Portának a galgahévízi polgármester. Vanó András arról is beszélt, hogy miként ünnepel az idén 800 éves település. Galgahévízi beruházásokról, fejlesztésekről is szó esik az interjúban. Ökumenikus istentiszteletet tartottak Kartalon, a katolikus templomban január 25-én. Az istentisztelet része volt az egyetemes imahétnek, amelyet a keresztények egységéért hirdettek meg. Fél évszázada gyűjtögeti és használja a gyógynövényeket. A népi gyógyászat rejtelmeire Javasasszony nagymamája tanította meg Szabó Györgyöt, a bükki füves embert. A 86 éves Gyuri bácsi Gödöllőn tartott előadást.